Szervusztok, sziasztok! Tóth Csabának hívnak, a Szigethalom SC alelnöke vagyok. Itt vagyok a Tököli utcai sportpályán, melynek használati és hasznosítási jogát egy másik egyesület kapta meg az önkormányzattól. Azonban az 1935-ben alapított Szigethalom SC vezetésének komoly sportszakmai és létesítményfejlesztési céljai vannak. Olyan létesítményfejlesztésben gondolkodunk, ahol a labdarúgás mellett több sportának is helyet biztosítanánk, illetve a lakosság is megfelelő körülmények között űzhetné szabadidősport és rekreációs tevékenységét. Szeretném benyújtani egy kérelmet az önkormányzat felé, melyben az MSA Park melletti sportcélú ingatlan, vagy más egyéb sportcélú ingatlan használati, illetve hasznosítási jogát kérnénk meg. Ezzel kapcsolatban tervezünk aláírásgyűjtést. Arra kérem a szigetemi lakosságot, illetve a Szigethalom SC szurkolóit, hogy június 11-én vasárnap a piac főbejáratánál 8 és dél között aláírásukkal támogassák elképzelésünket.